Nagyon nagy szeretettel köszöntünk mindenkit a Laptimingban, amint láthatjátok, négyen ülünk itt, hiszen van egy ilyen ismert vendégünk, akit az egyik neve az, hogy Kopasz, és ez biztos nem a hajára, a másik pedig, hogy Becsetes Nepper. Mint tudjuk, saját csatornával és a magyar használható piac legnagyobb tudorával ülünk majd itt, aki hozott... Legnagyobb beszólójával, nem? Majd beszól nekünk. Harcosával. Harcosával egyébként, igen, mindenki. De jól csinálja, jól csinálja. Így kell, hozott nekünk egy nagyon komoly Megane Trophy R-t, ez lesz a mai menü, már is kezdünk. Hedo. Az út, ami összeköt. Modell és hobbi. A modellautóbázis. Kopasz, először tényleg hozzád fordulok, először is köszönjük, hogy hoztad. Műsoron kívül azért elmondom a nézőknek, hogy úgy volt, hogy hozom a több autót is, hiszen mi nagyon szeretjük azt a kis autót, azt a kis Abarthot, amit te is imádsz, és a csatornádon 1000 millió anyag van róla, és szerettük volna rehabilitálni a piros autónk idejét, de azért mondd el a történetét szegény nézőknek, hogy az ma miért nem tud itt lenni? Hát azért nem tudom, mert ugye ma kedv van, vasárnap jöttem haza Pestről, adtam egy kövér gázt, és ment, de nem úgy, mint szokott, és hát néztem a turbonyomás mérőt, hogy hát a fele turbonyomás hiányzik, és aztán a hétfő azzal telt, hogy kerestük a turbonyomást, de nem lett meg. Kell tovább ha valaki megtalálja valahol. Ha valaki 0,7 bár turbonyomást találtok, nyugodtan küldjétek. Reméljük, hogy a következő forgatási napra itt lesz. Viszont hoztál most egy olyan autót, amit a fiúk nagyon szeretnek, de egy igazán különleges kocsi, mert ebből a kaszni formátumból azért Trophy R olyan sok nem kap. Ebből 250 darab készült összesen, ez a 185. Ugye apró kavics, kipufogó, Ricardo ülés, Rambófék, ezek vannak rajta. Vácsámálámpa, Őlinc, kesztyűskormány, Őlinc, meg NKH homolog bukócsa. Igen. Hát az 2024. november 25-e óta folyik a forgalombejegyzése, ma április 29-e van, és május 5-én viszem a Közlekedéstudományi Intézetbe szemlére a járművet. Hogy mit fognak megnézni rajta? Közlekedéstudományilag megfelelő ezt nézve. De január 25-én vettem, 26-án vettem fel velük a kapcsolatot, és május 5-én megyünk szemlére. Jó, nem kell kapkodni most. Jó, hát eddig a tudománynak idő kell. A tudomány az egy nehéz dolog. Az nagyon. Nem, ezt nem lehet skatujázni így az idő. Na mindegy, szóval ez egy ilyen nagyon kis, ugye az Őlinc futóművet mondtam, szabályt 6 pontos öv van a normál mellett, ebben egy toronymelevítő és egy bukócső van még pluszban, és hát ez 2015-ben, amikor ezt megcsinálták, akkor ez volt a leggyorsabb első kerekes a Nordschleife. Igen, akkor mentek rá a 8 perc alatti időre, nem? Igen, és 7:54 30 valamennyit sikerült vele futni, és az akkor például olyan idő volt, hogy Cayman volt mögötte, előtte egy GT3-as 997-es Porsche, de ilyen tizedekre. Igen. Tehát ez egy űridő, és utána jött a következő, ami ennek adott 14-et talán, vagy valami is, tehát borzasztó időket megy, és ugye mi már voltunk itt, tehát látszik itt a minimális guminyom az oldalán, de ezt rajta hagytam, mert az férfias, az úgy hivatalos, és hát itt voltunk már egyszer játszani a tulajdonossal. És jó. Hát és meglepő. Csabi, tudjuk, hogy alapvetően neked hogy volt ilyen, 2, még majdnem, hogy versenyeztetek is vele, de autóztatás az nagyon sok volt. És hogy én úgy tudom az elmondásaitokból, hogy ez szinte jobb autó, mint a későbbi. Ugye nekünk nem Trophy R volt, hanem sima Megane RS, a Cup csomagos verzió, és még az 2011-es volt, tehát ugye az még elvileg egy gyengébb verzió volt, az akkor 250 volt, ha jól emlékszem teljesítményben, de igazándiból ugye hardware-ileg kb. Ugyanaz volt, mint utána az erősebb verziók. És azok az autók először itthon lettek úgymond minimális módosításain autóztatásra átépítve, aztán viszont teljesen át lettek építve versenyautóvá, és a Nordschleife sok évig
az adott kategóriában versenyezte. Hát az egyik nem sok évig, mert az TK lett elég hamar. Ez meg is tekinthető, nem tudom, hanyas kanyarba a szalakkolát túl, de az ott átugrott. Hát a darabjai. Igen, de a másik az sok évig ment, és én is mentem vele, nem versenyen, de edzésen, és tényleg egy elképesztően jó autó volt. Én nagyon szerettem ezt vezetni, mert tényleg egy minimális módosítással már szériaautó is annyira klassz volt. Ugye könnyű az autó, jó a motorja, jó a váltója, persze arra kellett figyelni, és ugye ott, amikor versenykörülmények között lehetett egy picit azért játszani a teljesítmény szinttel, akkor sokkal nagyobb teljesítmény, tehát 300 lóerő fölötti teljesítményt is simán elbírt tartósan. A váltóra kellett figyelni, az hullott szét egy idő után, a nyomatékot nem bírta, de egy nagyon-nagyon jó vezethető autó, és a mai napig szerintem az egyik legjobb RS Renault. Persze az újabb Megane-ból is van RS, az már lehet, hogy gyorsabb köridőt megy, de szerintem ez a 2 literes motor azért egy kellemesebb karakter volt, mint utána az 1.8-as lett. Úgyhogy nekem valahogy ez jobban közelebb áll a szívemhez, mint az ezt követő verzió. Annyira jól bemutatok, hogy téged meg se kérdezlek. Pedig tudnék mesélni. Mesélj! Ugye, ami nekik volt, az volt egyszer egy ilyen autóztatos napon, azt hiszem 54 kört mentem egybe, már úgy, hogy 2 kör utascsere, 3 kör utascsere, és simán kibírt, tehát hogy nem fék, semmihez nem kellett hozzányúlni, tehát egy brutális. Széria, hogy mondtad, milyen? Rambófék. Rambófék, széria, még tanulnom kell. Annyira Rambó. Van az a kultúrkör, ahol ez... De akkor a Trophy-re is találj ki valamit. Jó. Szóval, hogy brutál. Szériafék volt benne, és semmi, tehát, hogy annyira jó ki van találva az autó. Hát ezen meg ugye ez alatt még őrinc van. Igen. Amit ehhez találtak ami ki. Még jobb. Van róla egy külön YouTube videó fent, ami a francia mérnök csak a futóműről beszélget. A YouTube-on annyiféle videó van? Hát ugye a Renault Sportnál... Sok bohóc megy itt körbe-körbe. Ugye? Például. Hát, és azt hiszik, ez egy műsor. Eszembe jutott még egy verzió, az e-Parco. E-Parco, az megvan? Hogyne, persze. E-Parco. Szóval attól a matricától mész gyorsabban. Renault Sportnál azért volt egy időszak, mikor ez bekattanás lett, és akkor onnan lett egy ilyen külön részleg, aki mindig a Megane-ból hogyan reszelünk még, és ugye a legújabbat már tényleg a végtelenségig reszelték. Tehát ott az már teljesen agyament dolgokat találtak ki. Ez az első, amit már nagyon komolyan vettek. Ennek a hangja jobban tetszik belülről, mint kívülről. Igen, az is jó benne. Hozzátéve, hogy ennek az utódja, ugye abból is mentünk a Trophy R-rel, és az beteg jó időt. Az kegyetlen jó időt ment, az nagyon. Igen. Ugye az egész sztori az úgy indult ki, hogy egyszer megkérdezte tőlem, hogy a Trophy R-rel mentetek már, hogy vigyük? És mondom, hogy persze, már mentünk trök régen, és utána kiderült számomra, hogy másik Trophy R-ről beszélt. Igen, mert innen mentünk hazafele, és akkor jutott eszembe, hogy fölhívlak. Tényleg egyébként, ha jól tudom, az új Trophy R-ből ott van egy eladó a AZ Cars-nál egyébként. Igen, van bizony. Ugye? Van bizony. Az is ment már versenypályán. Hát az kb. Csak ott. Majd mindjárt nézegetem, mert ki kell itt lopkodnom az eredményeket, de egyébként amire a Csabi utalt, az egy 46-366 egyébként. Az előző. Az a 4-esből a Trophy R. Következő Trophy. És ebből a hát azt majd visszanézem neked. VFR-es játszós verzió, mert azzal is mentünk. És itt is úgy volt, hogy 250 lovas volt, amit Csabiék vettek, meg utána jött egy 265-ös időszak, és ez meg 275-ös, ugye? 275. Igen. 48 433 van belőle, de van 47 440 is. Úgyhogy azért... Jó, akkor a Hacsinnak nem kell szégyenkeznie. Nem. Üdv mindenkinek! Én Piglás Roman vagyok, és ez pedig itt a Renault Megane RS Trophy R. Ez ugye nem a legújabb széria, hanem az egyel korábbi, és ez, hát bárhonnan is nézem, ez mondhatni egy gyári versenyautó, ahol már laikus szemnek is szembetűnő a módosítás, az a beltér, és egyébként a súlycsökkentést is nagyon nagy részben itt érték el. Ugyanis egyébként ebben van egy cső, és amint látjátok, nincs hátsó üléssor. Ki van pakolva belőle az összes zajszigetelés, ami így a padlólemezen el szokott lenni helyezve, ilyen kátrányos zajszigetelés, meg minden más felesleges zajszigetelés. Vannak nekünk gyári Renault Sport kagylóüléseink, 5 pontos biztonsági övvel, tehát hogy igazából mi kell több egy versenyautóba. És ez az a vicces, hogy ezt így meg lehetett vásárolni.
A beltér érzete egyébként klasszikus Renault, tehát azon kívül, hogy itt vannak ilyen versenycsíkok, meg karbon, meg az ülések, semmi nincs eltúlozva, ugyanis ez pont arról szól, hogy minél minimalistább, minél egyszerűbb legyen, minél több súlyt sikerüljön csökkenteni annak érdekében, hogy jobb legyen a köridő. Ezt addig faragták, ameddig ott tartunk, hogy 130 kg-val könnyebb ez a verzió, a Trophy R, mint a sima Megane RS. Úgyhogy szerintem azért sikerült. Tehát ez egy ilyen kategóriai autónál, ez jelentős, ez a 130 kg. Játszátok le, hogy kit, meg mit, meg hogy. Ez az, visszatértünk a pénzikre. És hát tudtam, hogy elfelejtem. Egy olló nem hibázik. Na. Egy olló. Döntsél. Nem is tudom. Menjen, Jani. Kell a meleg gumi, mi? Igen. Csak nem meleg is túl az elején, Csak nem reszeltetni fogom. ennyi. Forgass négyhelybe! Nem, és úgy indulnék el, hogy forog alatt a kerék. Az még hagyján. És belementem az első kerékbe. Hát az nagyon csúnya, hogy első kerékbe a versenyautók között van azért a Trophy R, az rémfájdalmas. Ja, hogy ez a Rally 4-es versenyautó. Az a Rally 4, az egy R2, Super 1006, ez egy A7-es versenyautó, ez egy Adamer, ez mind versenyautókor fog. Itt kezdődik az RCZR-nél, ami nem versenyautó. Tehát az a 46, 366 az nagyon durva. Az önmagában is nagyon fájdalmas, két kerékkel pláne nagyon fájdalmas. Hát Civic Type R az 47-2. Azért mondom, hogy az hátrébb van bőven. 47-0 volt, bocsánat, hogy 23-as van 47-0-ba, de 46-7-10-zel az A7-es versenyautó van Type R-ből, és az utcai Trophy R még annál is jobb volt. Úgyhogy azért az nagyon komoly csúnya dolgok vannak itt, igen. Mit mondanátok rá? Mit vársz tőle? Hát valószínűleg az új Trophy R-nél azért lassabb lesz, de ugye... a régit talán be kéne tudni akkor menni el. Hát igen, a réginél jobb. Igen. De egyébként azt kell mondanom, hogy régen, amikor kezdtük ezt az egészet, akkor még azt mondtuk, hogy 50 alatt már a sportos autó. Az már komoly, ja. Most már inkább azt mondjuk, hogy a 47 alatt van a sportos autó, de hogy igen, tehát az elejéhez képest azért... Jó, hát de ez 136 ló. Igen, az a nem mindegy, és akkor tud ilyet, igen. Nekem még mindig tetszik ez az autó. Nekem is, pláne mikor először beleültem itt, és mentem egy kört, és nem hittem el, hogy mentem már itt pár autóval, persze. És hogy gurulgatok, és nem hittem el, hogy ez ennyivel fordul, meg így. Igen, és ahogy Jani is mondja, stabilan, tehát hogy nem az, hogy elmelegszik, elfárad, mit tudom, minden baja lesz, hanem egyszerűen ez és jó indulatú a kocsi, tehát nem nehéz vele gyorsan menni. Nem, és játékos nekünk az az utcai, a futóműves semmit nem nyújtunk, az égvilágon semmit, ki volt belezve, hogy könnyű egy kicsit súlycsökkentés, de ennyi. És a hátulját is lehetett csúsztatni, ez szenzációs volt. Tényleg nagyon jó. Fiam beült mellém, ő is szokott mindig így jönni, mikor megyünk játszani, és egy nyilván 22 este ő is vezet, és akkor mentem egy pár kört, beültettem mellém, meg forgattunk róla, hogy nézd már meg, hogy ez mi, legyen róla kép, és úgy száll ki, hogy azt a kur. Igen, hogy ez mennyivel fordult el. Ugye? Igen, mert ő már, ha 22 éves, ő már azért nem ebbe a világba született bele vezetőként, és azért mi tudjuk, hogy ezek még mit tudtak annak. – 54-re tudod gyorsulni, ez egyébként nem rossz elsőre. János bácsi. Milyen hőmérséklet van a talajon, Csabi? Azt nézd már meg, mert nem ellenőriztük. Hát olyan 42 körül átlagban. Azért följebb ment, mert 36 voltak eddig. Alapos lenne az eleje. Kicsit tolja neki az elejét, igen. 105, az nem rossz. Az nem bizony, mert 108 meg 111 volt az egyik autó. Igen, az a sötét színű.
Elfejtettem, mivel forgattuk. 4 kereke Ja, volt. az amerikai. Az amerikai. A fehér? igen. Camaro? A fehér is, meg a izés, ilyesmi átmeneti sebességük volt. LE1. Azt hol látod? Egy LE. Azt, Ott van egy kijelző, csak a srácok miatt ja, kitakarják. látom. Ott látunk egy átmeneti sebességet, de amikor majd visszaér a János, akkor látunk teljes telemetriát is itt az alemben. Van benne, Határozottan elindul. van benne Azért van akarat. benne akarat, igen. Sokat nem Nem gondolkodik. kéne fújni bele? Vagy majd most jó lesz második? Lehet, hogy most már. 663, 47,6. 1 perc 29,950. 47,663, tehát azért ennél jobbat akarunk. Tessék ezen gyorsítani, kedves. Hát, jó. 47 alá kell bemenni, megmondta A főnök megmondta, bazd. Megmondta a BZ. Mi volt a? Kérlek szépen 47,663, ennél elméletileg csak az újból van gyorsabb, viszont abból 3 is gyorsabb. Ugye volt a 46,366, ami egy nagyon gyors kör. Volt a mi laptimingos verziónk, amikor már meg volt csinálva, és még egy RS Trophy, de az már csak 2 tizeddel. Tehát nem Ez rossz, nem rossz. nem rossz, félreértésre ne essék, nem rossz, de hát azért tessék már jobban menni ennél. Ja. Na, mit tud? Csitka János, vagy, mesélj, ha nem milyen a mész buli? Jó, oké, ez ezen Na, megy. nagyon jót bűvészkedtem. Na, Hát amit lehet, elrontottam azért. mondom én, hogy benne van a 47 alatti. Igen. Én Úgyhogy... megnyugtató, hogy visszajött, és így ezt így bevallja, nem? Igen. Tehát nem volt jó a kör? Hát a rajt se volt jó, ugye ott forogott alatt a kerék. Utána meg a sikánba beleestem, tehát csúsztam, onnan kellett összeszedni. Lacinak álltak égnek a hajai, De a hogy legszebb, amire büszkék lesznek a nézők, ha visszanézik, hogy biztos, hogy egy állat vagyok, hogy ahogy átmentem, a balos után elúszott keresztbe, és így le a fűig, és a fű végéről így már nem értem le pont, de hogy megnéztem azt a szélesítést, hogy jó helyen van-e, és jó helyen van. Tehát, és akkor de jó, hogy ezeket nem látjuk életben, nem? Mennyivel idegesebb? Úgyhogy vigyázz már, A tulaj. ott ahogy kirugózik, valószínűleg tudod, van jobbos bajuk, Igen. ahogy kirugózik, egy kicsit el tud könnyülni, Megmozdul. és ugye meg pont Aha. akkor húztam meg balra, és akkor így elkezdtem oda húzni. Tehát ott egy picit finomabban kell átmenni. De egyébként padlóval Egyébként átmegy, jó. tehát hogy tök jó, csak Tapadás? jó, de azért tehát nagyon erős ez is. Tehát ha lepadlózod, azért forog alatt a kerék, tehát hogy Egy kört gurulok. Persze. elég is lesz. Jó. A kigyorsításokon néztük Kopasszal is, hogy azért cserébe nagyon Hú, eszel, nagyon. Meg küzd, hiába van benne sper, mind a két gumival küzd rendesen, vagy valami. Hát sok az erő nagyon. Igen, nagyon. Első keréken azért az a 275 az Igen. nagyon sok. Meg ha hozzátartozó nyomaték. Igen, a nyomaték azt szerintem nagyon hamar megjön, és Biztos, nagyon hogy magas. 400 fölött van Igen. vastagon, inkább közelebb az 500 talán, nem tudom. Iszonyatosan hamar megjön, és nagyon magasan tartja végig. Nézegetem csak a két körnek az eredményét. Bár 500 nem lehet, ilyen 400 környékén. 400 körül van. 400 környékén lehet a 275-ös. Azért két körön már a legjobb, tehát a négyesből a Trophy előtt már 2,5-lel gyorsabb nála. Az kegyetlen. Az kurva jó, ezek szerint Hát tényleg. jó, de az ugye még erősebb. Meg, Persze, csak úgy, mert egyébként mondom, összességében, azt a kétkörös- amik között van mondjuk egy 340i X-Drive, meg 440-it megver, RS6-ot megver, NA1-en NSX-et megver, tehát tök jó helyen van, csak fájdalmas a tudat, hogy nagyon sokkal tud jobbat menni nála az új utódja. Hát ugye a Nordschleife 14-gyel. Igen, Az nagyon sok. Igen. az nagyon durva. Az nagyon durva. Hát a 20,8-on kap 14-et, tehát ott is ugye a Igen. kilométerenként, ha kiszámolod, az se néz ki jól. Igen. Igen. Kényeztesse autóját profi módon. A patyolatautó.hu webáruházban elérhetők csúcsminőségű vízlepergető bevonatok, rozsdaoldók, felnitisztítók házhoz szállítással. patyolatautó.hu. Látogatószámlálás, látogató analitika, 98% feletti pontosság, nagyvállalati referenciákkal Az Xperiontól. Egyébként az is marha jó benne, hogy mindaddig még nem csinálsz ilyen fasságot, csak annyira megy a hátulja, hogy így fordul vele együtt. Tehát nem ilyen ultra agresszív, csak most, hogy kirugózott onnan, hogy elkönnyült, és onnan már. Tehát, hogy ha Egy megtanulod... kicsit rásegít. Igen. Tehát, hogy mondjuk, ha nem érsz a talajhoz, az a álmos könyv szerint sem igen, jó. akkor kevés gumitapad. Kevés a tapadás. Igen. 47 nem lett jobb a rajtja. Nem, az Még jobban forgott alatt a kerék. nagyon nehéz eltalálni, mert erős tényleg.
A rajtplan nem jön, hogy első kerekes. Abból látom, hogy János élvezte a köröket, meg hogy lendületben van, hogy elég sok a káromkodás. Ja. Majd kell sípolgatni, de nem számít. YouTube-on elfér. Na hát azért ki szoktuk sípolni. Igen. Nem gyerekeknek készült tartalom, de elfér persze, de azért nem. Felváltod a 3-ast, úgy megiramodik. Nagyon durva. Még itt is, hogy betapad és... Igen, ahogy megérzi, hogy egyenesen kell menni. Igen. Hallatszik, hogy fúj a pofáját nagyon. Igen. 102 egyébként gyorsabban tudtál átmenni, tehát... Hát van itt is baj. Ja, mondjuk az igaz. Valljuk be. Nem biztos, hogy az volt, hogy Az őszinteség nagy úr, valóban. Lehet, hogy tanult belőle, hogy elmeséltem, hogy én hova keveredtem. Na hát hallgassuk meg. De ha így se vert meg, akkor... Első kör, Nem könyörög. 47, 682. Nem vert meg. 1 perc, 37, 014-es. Hát tesókám, elég közel mentetek egymáshoz, meg 2 körön már 700 a különbség. Egy körön meg pár ezred. Úgyhogy nem tudom megmondani azt, hogy hol, meg mit, de ez viszonylag egyformára sikeredett. Kéne vele menni egy párat. Igen. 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 A helye se a Renault között, se a két kerékben, se a semmiben nem változik, mert annyira közel annyira mentetek közel egymáshoz. Igen. De most már jó a gumihőmérséklet, mert ahogy jött vissza, hallatszott, hogy recsegnek, hogy szedik ki a kavicsokat. 2 körön egyébként vesztett volna mondjuk abszolútban egy 3-4 helyet azzal a pár századdal. Na, Ennyire közel van, ennyire sok az autó. Ennyire sok az autó, meg ennyire közel vannak az eredmények. Hány darabnál tartotok? 800 fölött van már. az ugye jó hír, hogy a Alpine GT-t meg. Igen, hát meg 3000. Az első körön pár ezred, és kinyújtod ezt rendkívül sok 200-adra 2 körön, úgyhogy nem tudott nagyon Nem egy változni a acélos, rendezvény, igen, igen. tehát hogy azt kell mondanom, hogy ez most így ennyit tud. Milyen volt a kör? Igen, az eleje fordulhatna valahogy egy picit jobban. Igen, ott volt hiányérzetem egy kicsit azért, hogy nem nagyon lehet a sebességet átvinni. De mégis mesélj egy kicsit Lehet állítani részletesebben. a futóművét, az a jó hír. Aha, azért valamit még lehet vele szerintem. Tekergessél rajta. Mert nem néz ki rosszul, de igen, de gyorsabban be kéne tudni fordulni valahogy vele szerintem, úgyhogy, de egyébként nagyon jó, tehát a régi élmények visszajöttek abszolút, ez a hang belül tényleg frenetikus, és mondjuk egy erősebb féktávnál, mikor még irányba állítod az autót, még a hátulja el is tud mozdulni a másik irányba, tehát az nagyon vicces, így irányba Tudsz lehet erre rakni egy kicsit, hogyha azt úgy jól játszik vele az ember. Egyébként nagyon-nagyon jól megy, jó érzés, úgyhogy tényleg nagyon kellemes volt. Mondom, hogy ha a bejárati sebességgel nem vagyok nagyon elégedett, tehát valahogy tapadás elől még több kéne. A telemetriából kinyert adatok alapján 124 fölött van picivel a maximális sebességetek. Az eddig elért 138-akhoz, nyilván erősebb autókkal. Nekem egy picit olyan kevésnek tűnik, de lehet, hogy nem tud Jó, hát de nem tud többet a két kerékkel. 460, meg 500, meg 700 lóerős autóhoz nézzük, tehát ha elmegy gyorsabb az egyenesbe, az nem egy nagy dráma még. Viszont a kanyar G-erő, az 1.29, az meg azért mutatja, hogy Igen, igen. De abban még lenne. Abban még lenne. Azért mondom, hogy Lehet, hogy pici lett a guminyomás? túl pici nem hiszem, de valahogy, pedig nem is öreg a gumi rajta. Van az új. Nem, azért mondom, hogy ez nem tudom, elején egy kicsit jobban kéne fordulni valahogy Lehet még. kicsit dönteni kéne, nem elején. De nem eszi meg a szélét se, hát ezzel kell egy kicsit játszani, de szenzációs élmény. Úgyhogy azért a 47.663-tól nagyon rossz kedvünk nem lesz, mert nem rossz. Én egy picit jobbra számítottam, de ez Igen. sírjon az én anyukám, ahogy szokták mondani. Kopasz, nagyon szépen köszönjük. egyébként nagyon egyben van, tehát bocsánat, tehát nem Igen. azért az idő nem olyan, mert egyébként hibátlanul működik minden.
Hát az a durva, hogy szerintem egész nap most mehetnénk, hogy próbálgatjuk, hogy simán kibírja. ide állítasz, oda állítasz minden, és, igen, és kibírja. Nagyon szépen köszönjük, hogy hoztad, hát és úgy engedünk utadra a nézőkkel együtt, hogy az abartot legyetek szívesek megtalálni turbónyomásilag, és a következő forgatási napon, ha tudod hozni, szeretettel várunk megint. Ha több van benne, az se baj. Igen. Turbónyomásból. Sosem elég. Mostanában úgy szokott lenni, az nem, hogy adakozzatok, meg gyűjtést rendezünk. Igen, na akkor küldjetek decibelt, küldjetek turbónyomást. Igen, adakozzatok turbónyomásra. Köszönjük, hogy ezen a héten is itt voltatok, természetesen jövő héten is jövünk a Laptiminggal, addig is Insta, Facebook, YouTube, TikTok, aztán jövő héten találkozunk, sziasztok! A következő héten egy meglepő adással készülünk nektek, egy oktatóautót hozott János, hogy minek, azt fogalmam nincs, ez egy Golf lesz, majd megtudjuk a jövő heti adásból, tartsatok velünk! Ennyivel ide be tudtok fordulni? Nem maradok benne az ülésbe, hülye vagy? Marha! Le vagyok maradva mindenről! Gyerünk, nyomjad! Vagy mi? Teker? Hát tekerem! Csak a törzsizmomat nem hoztam magammal! Foglak! A megújuló Hungaroring első és egyetlen versenye az International GT Open lesz az F1 előtt idén. Újra testközelből élvezhetitek a GT3-as autók csatáit, többek között korábbi DTM bajnokkal és magyar versenyzőkkel is a mezőnyben. 3 különböző formaautós kategória is tiszteletét teszi, és a Porsche Cup Benelux futamait is élvezhetjük július 5-én és 6-án a Hungaroringen. Jegyek már kaphatók a gpticketshop.hu oldalán. Modell és hobbi, a modellautóbázis. Hedo. Az út, ami összeköt. Ha különleges autós programokat keresel a Phoenix Motorsport kínálatában, biztos találsz megfelelőt. Hozhatod a családodat, barátaidat, vagy akár munkatársaiddal együtt is jöhetsz. Csapatépítő autós tájékozódási és élménytúrák, vezetéstechnikai képzések, résztaxi, egyedi igényekre szabott programokkal várunk szeretettel. Jelentkezés info@phoenixmotorsport.hu. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Laptiming adásokról sem.